Halló? Igen, tessék parancsolni. Valami nem jó. Halló? Miben tudunk segíteni? Nem úgy működik a PC-m, ahogy működött. Mi a probléma? Hát de ha azt tudnám, meg nem hívnálok fel. Nagyon lassú a gépem. Egy karbantartással gyorsabb lesz. És mit javasol még a karbantartáson kívül? Memóriát azt mindenképpen kellene még bővíteni. És az mennyibe kerül? Munkadíjjal együtt körülbelül 1000 forint. Fú, hát az nekem most így nagyon sok. Azt nem tudom kifizetni. Nem tudja, honnan tudnám azt inkább letölteni. Nem megy az egér. Be van dugva. Nem tudom. Nézze meg, legyen szíves. Nincs. Akkor dugja be és indítsa újra a gépet. Halló? Sikerült? Halló? Nem fér bele. Hova? Hát a konnektorba. Hát rákattintottam arra az ikonra, amit az UPC biztosít, de az internet az nem jött be. Csak valami Firefox. Nekem végül is mindegy, hogy mikor lesz kész, de a Facebookot azt telepítsék rá. Hát nem nagyon értünk a számítógépekhez, az az igazság. Egy valamit tudunk biztosan, hogy az internetünk 5 megapixeles. Értem. Egy pillanat türelmet kérnék, már is kapcsolom a PC Doki munkatársát. Sanyi! Segítsetek, mert megőrülök! A garancia biztonsága. PC Doki. Házhoz megy.